Sziasztok! Ma egy kicsit az alkalmi ruhákról fogunk beszélni. A hétköznapi ruhákat már talán ismeritek. Ilyenek a zokni, a szoknya, vagy a nadrág, a farmer, a póló, vagy az ing, nőknél a blúz, a pulóver, vagy a kardigán, a mellény, a kabát. Télen a sál, a sapka, a kesztyű. A cipők közül ismerhetitek már a papucsot, a szandált, a félcipőt, a bakancsot és a csizmát is. A kiegészítők közül pedig a legfontosabbak talán a karóra, az öv és a táska. Először megtanulunk még pár hétköznapi ruhát, amiket a könyvekben általában nem találtok meg, pedig mindenki hordja őket. Az első ilyen ruhadarab a bugyi. A bugyi az a ruha, amit a nők hordanak a nadrág vagy szoknya alatt. Ez lehet tanga vagy más formájú bugyi is. A férfiak alsónadrágot hordanak. Ez lehet boxeralsó vagy fecske. A fecske tulajdonképpen egy madár neve, de arra a férfi alsónadrágra is ezt mondjuk, ami úgy néz ki, mint egy normális Y alakú bugyi. Ezek úgymond a hagyományos alsónadrágok. Ha jól emlékszem, amikor én voltam gyerek, még csak ilyen fecske alsónadrágok voltak Magyarországon. Később kb. Azaz körülbelül középiskolás koromban már voltak boxer alsók is. Egy másik fontos ruhadarab, amit talán még nem láttatok tankönyvekben, az a melltartó. Melltartót a nők hordanak, vagy azok, akik női identitással rendelkeznek, illetve néha a színész férfiak is. Ahogy a neve is mutatja, ez az a ruhadarab, ami a nők mellét tartja. Keveset beszélünk a kiegészítőkről is, amik közül az epizód elején már említettük a karórát, az övet és a táskát. Népszerű kiegészítők még az ékszerek. Ezek közül a karkötő az, amit a csuklónkon hordunk, a nyaklánc az, ami a nyakunkban lóg, a fülbevaló az, amit a fülünkbe teszünk, és a gyűrű az, ami az ujjunkon van. Sok embernek ma már a szemüveg is csak egy divatos kiegészítő, néhányan pedig sálakkal szeretik kreatívabbá tenni a ruházatukat. Beszéljünk egy kicsit az alkalmi ruhákról is. Azért alkalmi ruha a nevük, mert ezeket általában nem hétköznapokon hordjuk, hanem fontosabb alkalmakkor. Ilyen lehet például egy ünnepség, egy komoly zenei koncert, egy esküvő, vagy akár egy temetés is. A női alkalmi ruha általában valami ilyesmi, egy csinos szoknya harisnyával, vagy egy csinos nadrág, egy szép blúzzal, esetleg egy kosztüm. A kosztüm az a ruha, aminek van egy egymáshoz passzoló felső és alsó része, a legtöbbször ugyanabból az anyagból. Az alsó rész lehet nadrág vagy szoknya, a felső rész általában egy csinos blézer. Az időjárástól és az alkalomtól függően ehhez általában egy elegáns cipőt húzunk fel, ami lehet lapos sarkú vagy magas sarkú is. Fontos kiegészítők lehetnek az ékszerek, egy csinosabb táska és egy szép, általában ezüst vagy arany karóra is. A férfi alkalmi viselet általában az öltönyt jelenti. Ezeknek is összeillik, azaz passzol egymáshoz az alsó és a felső része. A férfiak egy csinos inget és nyakkendőt is felvesznek ehhez. A nyakkendőnek ma már nagyon sok fajtája van. A legismertebbek Magyarországon
talán a csokornyakkendő és a kravátli, ami ugyanaz, mint a német kravatte. A csokornyakkendőt általában könnyű feltenni az ingre, de a kravátlit meg kell kötni, de ezt a férfi ismerőseim közül sem mindenki tudja, hogyan kell. Férfiaknál is fontos kiegészítők lehetnek az ékszerek, bár kevésbé hangsúlyosan, azaz nem olyan nagyon, mint a nőknél. Főként a szép márkás óra az, amit a férfiak általában fontosnak tartanak, ha elegánsan öltöznek fel valahova, illetve az öltönyhöz, a nyakkendőhöz és az elegáns cipőhöz passzoló öv is fontos kiegészítő lehet. A mai részben ennyi fért, de legközelebb folytatjuk. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok.